Az épület teljes terjedelmében égett, de az Országos Katasztrófa Védelmi Főigazgatóság tájékoztatása szerint 11 tűzoltó 3 járművel érkezett a helyszínre, ahol az egyik lakórész, illetve a tetőszerkezet már teljes terjedelmében égett. A tűz következtében az épület födém szerkezete beszakadt, a teljes tetőszerkezet, illetve egy lakás égett, de a lángok átterjedtek a másik 3 lakórészre is. A turkevei önkéntes, valamint a mezőtúri hivatásos tűzoltók fékezték meg a lángokat. Az épületben 4 ember lakott, 3 ember ki tudott menekülni, egy ember azonban a helyszínen életét vesztette. A teljes épület lakhatatlanná vált, a kimenekült 3 lakót az önkormányzat szállásolta el. A tűzkeletkezési okát és körülményeit a katasztrófavédelem vizsgálja.